Na. Bazeg, ma láttam egy kurva jó videót. Először azt fogom megmutatni. Mielőtt nyomjuk a Where Winds Meet-et. Előző héten basszeg, egy csomó mindenki próbálta megmagyarázni, hogy úristen, ez a játék meg fog halni egy héten belül, és hogy mennyire szar, és hogy az IGN teljesen jogosan adott neki 6 pontot. Most ezeknek az embereknek van egy nagyon jó videó. Ugye természetesen Azmon Goldon keresztül találtam meg ezt a videót is, úgyhogy köszi Azmon, jó, bazd meg. Ja, szóval nézzük meg együtt ezt a videót, mit szóltok hozzá. Launches, you usually see one of two outcomes. Either it's a polished, accessible hit that everyone agrees it's pretty good, or it's a buggy, unoptimized mess that gets dismissed within a week. What you don't often see is both at the same time. If you look at the professional reviews, you will see a mixed 72 on Metacritic, you will see a 6 out of 10 from IGN. The consensus from critics is that this game is fractured, messy, dizzying, and severely lacks polish. But then you look at the players, an 80% very positive rating on Steam from thousands of reviews. Massive instant hit player counts. It peaked at over 193,000 concurrent players on Steam alone, making it one of the top played games at launch. And veteran creators like Asmongold, who after running into every single one of those messy systems, ultimately gave the game an 8.5 out of 10. Tomorrow, I will play more of it tomorrow. Szóval, hogy ugye azt ne felejtsük el, hogy az IGN és az összes ilyen western criticsnek hívott ilyen woke aktivisták, azok utálják a keleti kultúrát. És miért utálják a keleti kultúrát? Mert egyik sem követi a woke és egyéb DEI ideológiákat. Ilyen egyszerű. És egyébként ugye akik azok az emberek, akik tesztelik ezt a játékot, ugye, azok nem azért tesztelik, mert szeretik a játékot, hanem azért, mert ez a munkájuk. And we'll do more of that. And szóval ezért is különbözik például egy olyan embernek a véleménye, mint az enyém, és az Mongol, mert mi azért játszunk egy játékkal, mert szeretjük a játékokat. It's been like an 8, like maybe an 8.5. Like I've been really enjoying it so far. I really like the open world games like this. I think it's good. And honestly, for what it is, I think it might even be higher than that, because it's made to be like an open world kind of like MMO light game. This isn't a simple disagreement, this is a fundamental disconnect. It points to something much more important, where Winds Meets is not just another competitor in the open world market, it's a wake-up call. And to understand why this is happening, why this divide is so significant, we first have to understand what this game is trying to be. But before we get into that, if you appreciate this kind of breakdown, a like on the video and subscribing to the channel is a huge help, and it lets me know that you want to see more. On paper, the identity of Where Winds Meets is simple, a free-to-play, wuxia-themed open-world action RPG. But that description doesn't really tell you anything. In fact, I don't think it's very accurate. The only word that... Szóval én ezt már annyiszor mondtam, és ezt még mondani is fogom. Az a tény, hogy ez a játék free-to-play, egy teljes értékű jobb élményt ad, mint egy AAA-s, vagy éppen egy quadruple A Ubisoft fosvadmány, amiért te fizetsz 60, 70 vagy akár 80 dollárt. Egyszerűen gusztustalan. És ez a free-to-play játék, ez olyan szintű élményt ad, annyi minden van benne. Tegnap én majdnem 13 órán keresztül játszottam, és nem gondoltam arra, hogy akarnék játszani mással, mert annyi minden van benne, hogy ha meguntam a boss fightot, a próbálkozást a boss fightnál, ami egyébként nehéz, nekem legalábbis,
akkor fogtam és elmentem felfedezni, és a felfedezés teljesen jól lenyugtatott és lekötött. Ha meg szerettem volna egy kicsit szocializálódni, akkor beléptem a multiplayer módba, ott lehetett közösségi eventekben részt venni, meditálni a karakterrel, mit tudom én, táncolni, van egy ilyen bulihajó konkrétan, ami csak megy körbe a vízen, és ott lehet csetelni emberekkel. Van benne open voice chat, tudod, szóval a vicc az, hogy amíg megpróbálnak ugye a Western developerek olyan játékot csinálni, hogy minél elfogadóbb legyen, hogy minél jobban kielégítse, egy minél nagyobb közösségnek a igényeit, annál hülyébb lesz, annál szarabb lesz, és annál hogy mondjam, annál unalmasabb. Szóval miért van az, hogy van egy extraction shooter, mint például ugye a Bungie-nak az új játéka, már nem is emlékszem mi a neve, Marathon, amiben nincsen in-game voice chat. Mármint egy csapatmunkára épülő extraction shooterről beszélünk, egy PvP-PvE játékról, amiben nincsen open voice chat. Nincsen proxy chat. Lehet azt mondani, jaj, mert mindenhol Discordot használják. Duguljál el! Nem bazd meg. Egyszerűen, ha te random playerekkel játszol együtt, akkor te nem Discordot fogsz használni. Ugyanúgy, ahogy itt se. Tegnap, nem is tudom mennyien, több 10 vagy akár, lehet, hogy legalább 100-an ott voltunk a voice chaten, és nem volt káosz, legalábbis nekem nem volt káosz. Szerintem egy teljesen korrekt élmény. És lehetett hülyéskedni, érted? Lehetett baromkodni. Egy open world játékba, ami co-opra, dungeonre, raidre, egy extraction shooterre készül. Na. És akkor miért veszik, és akkor mit mondanak már, hogy azért veszik ki a voice chatet, hogy ne bán, mert hogy sértő, mert hogy rengeteg ember nem szereti, ugye? Mert hogy olyan dolgok hangzanak el, ami zavarja őket. Bazd meg! Nem kell beleugrani a tűzbe ahhoz, hogy meleg legyen. Nem? Szóval, ha nem szereted azt, hogy megéget a tűz, ne menjél túl közel. Ilyen egyszerű. Bazd meg, mindenre meg lehet, hogy érted, nem a világot kell magad köré építeni, bazd meg. Érted? Kibaszott pillangók. Properly describes this game is maximalist. It just means that it wants to do everything. It's not trying to be one thing, it is an attempt to be 5 or maybe 6 different games, all living in the same house. And it's not quiet about it either. Let's just list them out, right? You have the combat. This is the Souls-like. It's not a button masher. It's a tactical system built entirely on precise timing, on parrying, and on counter-attack. Szerintem kurva jó harcrendszer. Én rohadtul adom. A rigid class, but on the weapon that you're using, like a sword, a fan, or a spear. The exploration is a pure Breath of the Wild. The developers have been very clear. If you see a mountain in the distance, you can... Ismétlem, ez egy free-to-play játék. Ennyire közeli Ghost of Tsushima élményt egy free-to-play játékba, bazd meg, grafikailag, látványra, egyszerűen eszméletlen. You can go there. You can get around using lightness skills, which is just the wuxia way of saying you can run on water and sprint vertically up a cliff face. And then it's a GTA-style sandbox. The game is set in a chaotic 10th century era, and the systems let you embrace that. You can choose a criminal path. You can kill NPCs and get a wanted level, and maybe even hunted by other players for a bounty. It is also a deep life sim. They have this identity system. It is far more than a simple crafting mini game. It is a completely parallel path. If you want to, you can apparently just ignore
ignore the main quest and become a full-time doctor who can heal or accidentally worsen NPCs, or an architect who builds houses, or a bodyguard. And finally, the foundation holding all of this up is an RPG, a massive 150 plus hour story-driven single-player focused open world. So a Souls-like, a Zelda Explorer, a GTA sandbox, and a life sim, all built on an RPG chassis. And that is the proposition. That is the maximalist design. Szóval igen, ez az a játék, ami kiperkeli azt a problémát, hogy neked kell 5 különböző játék ahhoz, hogy kapjál valamilyen teljes értékű, nyílt világú élményt. Tudsz benne szimplán csak minigémekre fókuszálni, annyi van benne, mint a picsa. Tudsz benne csak exploration-re, gyűjtögetésre, skill-ek gyűjtögetésére koncentrálni, tudsz benne házat építeni, tudsz benne bűnöző lenni, tudsz benne lopni, tudsz benne emberekre vadászni, akik lopnak. Ez eszméletlen. Meg tudod benne azt csinálni, ami például hiányzott a Red Dead 2-be, a Red Dead 2 online-ba. Tudsz befogni random lovakat, és el tudod adni őket pénzért. Kereskedni tudsz benne. Ilyesmi. És ugye ott vannak még akkor ugye, hogyha a fókusz, hogyha meg harcra fókuszálsz, akkor meg ott vannak a boss fightok. Komolyan. Szóval annyi mindent, olyan szinten, annyi mindent lefed a játék, hogy ez valami eszméletlen. All of this ambition, this desire to be everything at once, is the direct source of the game's single biggest problem. This have-it-all design results in a fracture. The game's identity is fundamentally split. You are essentially playing two different games that... Igen, és ez miatt van az, hogy az emberek, hogy vannak emberek, főképp ugye a közép-európai régióban, hogy nem tudják, hogy mit csináljanak a játékkal, mert túl sok minden van benne. Elvesznek benne, és ez nem tetszik bizonyos embereknek, ami érthető, azzal semmi baj nincsen. Csak ugye egyben szomorú is, mert nem veszik a fáradtságot és az időt arra, hogy felfedezzék azt, hogy mi az, amit szeretnének csinálni benne. Szóval vannak olyan emberek, vannak olyan játékosok, akik nem szeretik a szabadságot, akik szeretik azt, hogy meg van mondva nekik, hogy mit csináljanak és hova menjenek. És ez a játék, ez nem nekik való. That just happen to be at war with each other, right inside the same clients. The split is a direct source of what has been the #1 complaint: the worst marketing. This massive confusion about what the game's multiplayer is. Because let's be clear, Where Winds Meet is not a traditional MMO. You are not running around with thousands of other players in the same persistent shared world, doing quests together. That is not how this works. Instead, the game is a hybrid. It strictly divides its content into two separate modes you have to switch between. First, you have the Game 1, the Lone Wanderer mode. This is the default. This is the Genshin style experience. That entire massive 150 plus hour main story, it's solo only. You do all of that alone. And now you can play co-op from this mode, like its competitors. However, it is not a truly shared world. You create a private instance room, like a temporary copy of the world, made just for you and your friends. You can get a group of up to 4 people together to explore and fight the world bosses. But that main story stays a solo endeavor. And then you have Game 2, the shared journey mode. This is what they call the MMO part, but even this is misleading. When you switch to this mode, the open world is empty. There is no enemies, no mobs, no story quests. This is the key misunderstanding that's tripping everyone up. This shared journey mode is essentially a lobby. It is a social hub when you can see thousands of other players, but it functions as a gateway. It is the place you go to queue up for all of the traditional instance MMO activities, the dungeons, the raids, the PvP arenas, and the guild wars. This structure is clunky. It is confusing, and it's not what people expected. But as we will see, this clunky fractured design... Szóval igen, ugye ez miatt mondtam azt ugye, hogy vannak akik ez miatt nem szeretik ezt a játékot, mert ez egyszerűen rengeteg benne az opció. Szóval tudod, az egész játékot co-ba nyomni valakivel, ami egy tök jó, és bármikor becsatlakozhat, és bármikor te is be tudsz csatlakozni máshoz,
És van az online multiplayer része, ami lényegében tényleg csak egy közösségi hub, ahol csak mászkálsz, nem tudom, interaktálsz más player karakterekkel. Ja, ez egy tök jó közösségi élmény. Én rohadtul adom. De ez mellett persze ott vannak ugye a dungeonök, raidek, meg ugye a co-op élmény, ami az egész sztorira kihat. Isn't just a flaw, it is also the game's sharpest weapon. This two-game system, as confusing as it is, appears to be a very deliberate choice. It is a calculated attack on the biggest complaints that players have had about its gacha competitors for years, and its first target is what creator Gacha Smack bluntly called the dog poo limited co-op of games like Genshin Impact and Wuthering Waves. He is talking about that static visit my world model, the one where you join a friend, you run around their world, but you can't open their chest, you can't progress their story, there is no real incentive to be there other than just being there, I guess. It is not true cooperative play, where Windsmeets attacks this head on. Gacha Smack called it a proper co-op mode. This is a game that has done co-op right. Yep. When I explore in somebody else's world, I expect to reap the benefits of their world. Yes, I'm calling out games like Genshin Impact and Wuthering Waves. These gacha games, brother, cooked in co-op. They love to sell it like it's they sell it like a dream. Co-op, you get in the game, it's the most limited co-op you've ever seen in your life. In this game. Szóval ja, a Genshin Impact meg a Wuthering Wave és az egyéb ilyen free-to-play gacha játékok addig voltak, mondjuk úgy, hogy jók, amíg ez ki nem jött. Game, you can fight all the bosses in the world together. At least from my experience, that's what I saw. The bosses are super difficult. We had to quit on a boss. Maybe we were under geared. You know what I mean? I'm not gonna lie. But the fact that we can still go do it together was a fun experience. You also can explore and unlock the map together. And if I open up a chest, everybody gets that reward as well. That's something that is very important in co-op, guys. You want to get incentives to join somebody's world. You see what I'm saying? It means you are not just visiting your friend's world, you are progressing with them. You are actively encouraged to explore together, fight world bosses together, and solve complex puzzles. Because everyone in the group benefits from the discoveries. It provides a genuine incentive. És az egészben az a legszebb, hogy az egész co-op mód pár kattintásból megvan, és konkrétan töltőképernyő nélküli. Pikpak. Egyszerűen csak így puff, ott vagy, kész, co-op. Ilyen egyszerű. Nem kell, túl bonyolítani. For shared exploration. Seamless. And this is the first wake-up call. But this attack on bad co-op is only half the strategy. The second and perhaps even more significant wake-up call is what Where Winds Meets does with its endgame. The target here is that famous predictable complaint, a lack of endgame. It is the feeling that plagues almost every massive gacha game. You finish the story, you explore the map, and then you just run out of meaningful things to do. Where Winds Meets was clearly built from the ground up to solve this exact problem. It goes back to that two-game fracture. The developers took that entire second game, that shared journey MMO components, and they bolted it back to the single-player world. That MMO lobby, the one with no story quest, that is the whole point. It is a dedicated space for a traditional competitive endgame. It is a hub where you go to queue up for all of the things its competitors are missing. Challenging multiplayer dungeons, epic raids, PvP duels, and a large-scale guild versus guild wars. This is a direct strategy. It is a calculated business move to capture and keep the high investment, the story and competitor games, and leave because they are looking for a persistent competitive loop to grind. And of course, this is how they monetize that loop. The game introduces a pay to progress faster system. It is not a pay for power. You can't just buy the best sword from a store. Instead, it uses a stamina system, sometimes called vitality. This system puts a hard cap on how many rewards you can get from those dungeons and raids every day. But if you buy the battle pass or the monthly pass, you get items like vitality pills that gives you more stamina. Hát jó, hát végül is egy free-to-play gacha játék, egy free-to-play gacha játékról beszélünk, szóval azért igen, nem kell naívnak lenni, egyértelmű, hogy arról van szó, ugye, hogy
próbálnak rávenni téged arra, hogy vegyél minél több dolgot a storeból. Ez az egyértelmű. Na de, ez egy free-to-play gacha játék. Nem pedig az Ubisoftnak az elmúlt 10 év Assassin's Creed szlopja, ami egy 50-60-70 dolláros single player játék, amiben van egy store, és tudsz venni egy single player játékba skineket. És mikrotranszakciót. Ennél gusztustalanabb elképzelést. Szóval, hogyha az Assassin's Creed egy free-to-play játék lenne, és ott tudnád ezt csinálni, le se szarnák az emberek. De úgy, hogy az egy 60-70 dolláros játék, és te ott tudsz skinekre költeni, és mikrotranszakcióra, na elmehetsz a jó büdös faszomba. Na ott azért már van egy kibaszott limit szerintem. And progress their gear faster than a free-to-play player. It is a Ez controversial egy free-to-play for sure, játék. but it's also a very familiar and marketable system, designed specifically to monetize that competitive endgame community. This entire structure, this fractured two-game solution, is the core of the game's identity. It is also what brings us to the most interesting part of this launch, the massive, unavoidable divide between what the critics are saying and what the players are doing. If you look at the professional reviews, the game is mixed. You will see a 70... Így van, szóval ezért van az, hogy a playerek szeretik, és azért van az, hogy a western critics, woke aktivisták meg nem. Mert teljesen más a nézőpont. A western woke aktivisták azok 8 meg 9 pontra értékelnek egy olyan játékot, mint például a Dragon Age The Veilguard, vagy a Concord. És ezt a játékot meg 6-ra. Miről beszélünk? Érted? Olyan játékokat, amikben nincsen valamilyen reprezentáció, azokat leértékelik. Az olyan játékokat, amikben meg van, azokat meg ugye jól értékelik. On Metacritic or a 6 out of 10 from IGN, and the criticisms are all the same. They are all valid. They center on the messy UI, the dizzying amounts of micromanagement, and frankly, the awful English localization. But then you look at the users. Hát jó, the user most reception érted, ez on Steam más. is very positive, with an De mondjuk 80% approval rating mondjuk from... kíváncsi lennék, hogy az English localization-t azt egy olyan kínai csinálta, aki beszél is angolul, vagy pedig megkértek egy angolul beszélő anyanyelvvel rendelkező illetőt, aki kínaiul tanult. Azért nem mindegy, szerintem. Thousands of reviews. The game was an instant hit with a massive launch player counts, over 193,000 on Steam alone. So what is going on here? Asmongold Experience is the perfect case study for this divide. He went into the game shocked by the 6 out of 10 review, and for a while, his playthrough looked just like that review. Passág? Mi az, hogy 6? How do I pause the game? Viszont ebbe az Mongoldnak teljesen igaza van. Ezt én is próbáltam csinálni. Nem tudtam beállítani, szóval a játék legelején, ugye a tutorial bossnál nem tudod beállítani a grafikát, és a hangot, semmit. Ennyi a settings. Ez tényleg szar. Ebbe egyetértek. Ez nem tudom, mi volt itt az elképzelés, miért nem lehet a többi opciót elérni, mi értelme. Ez egy kicsi negatívum. De ez csak a játék elején van kb. Az első 5 percben. Fine, but like I just want to know. It doesn't even let me change my key bindings. Ja, ebbe teljesen egyetértek. Ez tényleg egy idióta megoldás, ezt szerintem ki fogják patchelni idővel. I can't even change after this tutorial. So I've got to learn. So I have to muscle memory the wrong key bindings. Ja, én is utáltam. I Baromság. just got to beat him. That's all. All I have to do, I just have to beat him.
Végül is legyőztem én is, de... all of that friction the critics hated. He got stuck in the tutorial, completely frustrated by the confusing key bindings. He was completely stopped by the broken character creator's image upload feature, and he was visibly annoyed by the endless, overwhelming dialogue. By all accounts, he should have hated it, but then he discovered the depth. He found out that he could just attack a random villager, aztán kijutsz a világba, rájössz, hogy azt tudsz csinálni, amit akarsz, szó szerint, és le se tudod tenni a játékot. Az egyik legjobb, igen. Tudsz benne bűnöző lenni. Rendesen bekerülsz a börtönbe, és miután kijössz, van ilyen event. Ez konkrétan egy event, egy ilyen közösségi megszégyenítés, hogy elvisznek téged egy lovaskocsival. Beraknak téged egy lovaskocsiba, egy ketrecbe, és meg tudnak téged dobálni tojással, meg zöldséggel más playerek. Érted? Szóval a playerek kapnak értesítést arról, hogy ez van, hogy lehet jönni, parádé van, tudod? Hogy lehet dobálni. De szerintem rohadt jó. Én kurvára adom. Nem? Mármint ugye egy ilyen játéknál, ugye a játékoknál én mindig azt szeretem feltenni, az a kérdés, hogy nem az a kérdés, hogy miért legyen benne, hanem az a kérdés, hogy miért ne. Wait, what? What do you mean crime? What? Wait, why? Who's shooting me? Ja. Szóval tényleg ez a fajta szabadság, mondom, hatalmas. Ez a játék egy free-to-play játékként egy hatalmas élmény. Dude. Am I supposed to kill the police? The moment he saw that sandbox freedom, his entire opinion of the game completely shifted. He ended that stream by giving the game an 8, maybe an 8.5, a score that seems impossible next to that 6 out of 10 from IGN. And the title of his next video, I Can't Stop Playing This Game. I mean, this is a wake-up call. It is not just about the features, it is about the audience. Tegnap 12-13 órát nyomtam. They are absolutely starved for depth and innovation. They're willing to push through a messy UI. They're willing to learn dizzying systems. They will forgive a lot of friction if the core fantasy is strong enough. And that fantasy is one of the true co-op. It is a fantasy of real consequences in a sandbox world. It is a fantasy of a world that has insane depth. So what this all means, the real alarm this game is sounding is that the market is changing. This is the real wake-up call, okay? It is not that Where Winds Meets is a Genshin killer. It's not. It is not a... Ugye a Western média és a Western developerek is azért utálják ezt a játékot, mert ez free-to-play játékként ugye jobb élményt kínál az embereknek, a playereknek, mint azok a szarok, amiket ők csinálnak, és eladják őket $70-80. Érted? Szóval amíg ők próbálják normalizálni azt, hogy ez az oké, hogy ezt kell szeretni, amíg a Western megpróbálja ezt megcsinálni, addig a kínai és a japán és korea, és hát lényegében az ázsiai kultúra meg olyan maximalista free-to-play játékokat csinál, mint ez. Szóval ez is azok közé a játékok közé tartozik, mint a Dragon's Dogma, egy free-to-play játék, ahol az emberek, az NPC-k felkelnek, elkezdik a napot, dolgoznak, járkálnak, csinálnak valamit, este van, végeznek a munkával, lefekszenek, tomorrow repeat. Ez ilyen egyszerű. Ugyanez van a Dragon's Dogmában is, és pont ez a szépsége a Dragon's Dogmának is, hogy ott is ugyanezt tudod csinálni. Teljes free, teljes szabadságod van, csak itt ezt te tudod csinálni online, vagy egyedül, egy free-to-play játékban.
a perfect polished game that is going to steal the entire casual market. The wake-up call is precisely that it's szóval not ismét a perfect. It is a kérdés az, fractured experience. As we have nem az a discussed, it is kérdés, a hogy messy miért game legyen with a benne, hanem hogy dizzying UI miért that ne critics legyen and players benne. alike have pointed out. By all conventional wisdom, a game this ambitious and this unpolished, this high friction, should have failed, especially when launching for free against some of the most polished, accessible competitors in the world, but it didn't. It is a very positive user score on Steam, and its high player counts prove that audiences are desperate for more than just polish. They are desperate for ambition, and the message this sends to the entire live service market is painfully clear. It is telling them that players are tired of limited co-op. They are tired of visiting a friend's world and just running around, unable to do anything meaningful. It is telling them that players are tired of investing hundreds of hours into a game only to hit a wall where there is no meaningful endgame. And most importantly, it is telling them that players are willing to forgive a lot of friction, a lot of messy menus, and a lot of confusing systems if the game underneath it all delivers a deep, innovative, and uncompromising sandbox. The alarm here isn't make a better wuxia game. That is not what this is about. The alarm is that your audience is smarter and more patient than you think, and they are ready for something more. But I'm curious to hear your thoughts. Do you believe this is a system of systemic depth? All of these different jobs and sandbox features makes up for the lack of polish? And what is the one feature you think competitors should be paying the most attention to? Let me know in the comments below, but that is all from me, Galave Keo, and I will see you in the next one. Cheers! Ennyi. Mondom, a videó egyébként remek, Glavy Kio, lehet vele, ugye lehet rá feliratkozni. Ja. Igazából tökéletesen leírta azt, hogy mi a jó a játékba, mik a hibái, és mi a jó a játékba. De hogy még szebb legyen, nézzük meg SteamDB, nézzük meg, hogy áll. Érted? Egy hete jött ki a játék. Egy hét alatt, és 17 órája, ami azt jelenti, hogy tegnap elérte a 228.984-es píket. Egy free-to-play játék. És jelenleg 172 000-en játszanak vele. Egy hét alatt 228 000 playerről beszélünk. Eszméletlen. Kurva jó. Az egyik kedvenc a Dragon's Dogma, na az mennyit ért el például? Az is elért 228 000-et másfél éve. Majdnem 2 éve. Dragon Age The Veilguard. Dead. Egy év alatt nem bírt elérni egy BioWare játék. Oké? És ez borzasztóan szomorú, de ugye azt kell megérteni, hogy az a cég, aki nekünk annó adott olyan élményt, mint a Star Wars The Old Republic, az ma már nem él. Vagy az a cég, aki adott nekünk egy olyan élményt, mint a Mass Effect, az ma már nem él. Ez a BioWare, ez nem ugyanaz a BioWare. Ez semmi más, mint egy woke DEI propaganda. 651 player, de az a 651 player is szerintem csak azért van fönt, mert ezeknek a fele valószínűleg még szerződésben áll, és még nem járt le nekik a szerződésük, úgyhogy a háttérben kell futtatniuk a játékot. Úgyhogy ja igen, és a legfontosabbat, ugye 82%-os, 35 000-ből 82%-os a review, a pozitív review. Ez a játék, ez jó. Ez ilyen egyszerű. És ezt küldeném azoknak, akik előző héten azt mondták, hogy a játék egy hét alatt meg fog halni. Így néz ki egy növekedő graf. Így néz ki egy jó graf. Nem úgy, ahogy a Dragon Age The Veilguard, ami flatline. Vászeg. Olyan vicces. Tudod? Szóval, ja. Le kell állni azzal, hogy állandóan panaszkodsz azért, hogy tele van a szád fasszal,
amikor nyitott szájjal szaladsz a faszerdőbe. Ez ilyen egyszerű. Érted? Nem kell állandóan, bazd meg, megvenni triplás játékokat, amikor vannak free-to-play játékok is, amik jobbak. Úgyhogy kezdjünk el játszani vele. Kezdjük el nyomni? Nyomassuk. Where the winds meet. Wow. Igen, ezt is lerakjuk. Ezt még itt hagyjuk egy kicsit. Paff. Indulhat a játék? Kezdődhet a játék. Oké, ezt kikapcsoljuk. Ja, meg vagyunk. Kezdődhet akkor.